hogy megtaláltalak, és te általad éltem. 100 úton indulhatnék, mint feléd vezet, el nem tévedek, érzem. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Jót, hogy elkísértél, sok baj elkerült, s néha teljesült álmom. Miért jöttem megköszönni boldog életem, hála énekem szálljon. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Tudom, hogy szereti az Ave Mariákat. Wolf Péter Ave Mariáját. És most következik egy Sárdi, azonos dal, amit Sárdi János nagyon sokat énekelt, és úgy gondoltam, hogy ez ide van. Használjak mikrofont, amikor énekelek, vagy nem? A cappella. Messzi hegyek, völgyek kerültek